I also want to thank you for being here. Szeretném megköszönni, hogy itt vagytok. To spend some time in working through complicated relational matters. És arra szántok időt, hogy átbeszéljük ezeket a rendkívül összetett kapcsolatokkal kapcsolatos témákat. And being willing to consider how to begin to have these or continue to have these conversations. És hogy egyáltalán veszitek a fáradtságot arra, hogy ezen gondolkozzatok, hogy hogyan kéne belevágni egy ilyen nehéz beszélgetésbe. Okay. It's not easy. Mert hogy ezek nem könnyűek. And I also understand that today is a particularly heavy day. És azt is tudom, hogy a mai nap témái különösen nehezek. Okay, so now we're going to enter into the how do we help those who struggle in sexual relationships? Mert most jönnek azok a témák, hogy mit kezdjünk azokkal az emberekkel, akik valamilyen szexuális kapcsolatban érzik rosszul magukat. Okay, or how do we counsel those who struggle in this area? Hogyan lelkigondozzuk azokat, akiknek ilyenfajta problémáik vannak. Okay. Tomorrow morning we're going to have 2 messages on hope. So we'll end with hope after we spend a day in brokenness, okay? Most, hogy az egész napot ilyen összetört és sérült témákkal töltjük el, utána lesz 2 üzenetem, ami reményteljes. So I just wanted to thank you for entering the world of brokenness with me to journey together so that we can care for others. Úgyhogy még egyszer szeretném megköszönni, hogy velem tartatok ebben a nehéz témában, és hát reményeim szerint jól fogunk kijönni a végén, hogy tudjunk másokkal törődni majd. Okay, we're going to look at first Corinthians 7. Az első igeversünk az 1 Korintus 7. fejezetnek. And we know that the Corinthian church was not an easy church. The Corinthian És church. ugye tudjuk, hogy a korintusi gyülekezet nem volt a legegyszerűbb. Okay, and now Paul is going to talk about sexual relations. Itt Pál a szexuális kapcsolatokról fog szólni. And we're going to look at when sex is broken. És mi arra fogunk ráfókuszálni, hogy mi van akkor, ha a szexualitás sérül. Before we talk about Samson and Tamar, we do want to first of all see the joy in intimacy. De mindezek előtt először is szeretnénk meglátni az örömet ebben az intimitásban. So if you can read 1 Corinthians 7. We'll do 1 Corinthians 7, 1 through 7. Yeah. Okay, 1 Korintus 7. fejezet, 1-től a 7. igeversig. Amiről pedig írtatok, arra ezt válaszolom. Jó a férfinak asszonyt nem érinteni. A paráznaság miatt azonban mindenkinek legyen saját felesége, és minden asszonynak saját férje. A férj teljesítse kötelességét felesége iránt, hasonlóan a feleség is a férje iránt. A feleség nem ura a maga testének, hanem a férje. Ugyanúgy a férj sem ura a maga testének, hanem a felesége. Ne fosszátok meg magatokat egymástól, legfeljebb közös megegyezéssel egy időre, hogy szabaddá legyetek az imádkozásra, de azután legyetek ismét együtt. Nehogy megkísértsen a sátán titeket azáltal, hogy képtelnek vagytok magatokon uralkodni. Ezt pedig engedményként mondom, nem parancsként. Szeretném, ha minden ember úgy volna, mint én magam is, viszont mindenkinek saját kegyelmi ajándéka van Istentől. Kinek így, kinek amúgy. Okay. So the Corinthian culture was very generous in its sexuality. A korintusiak kultúrája nagyon sokat megengedett a szexualitás terén. Okay, so it was basically anything goes. Gyakorlatilag bármit tettél. And the question now becomes, how were believers to live in that type of culture? És akkor felmerül ez a kérdés, hogy mi hívőként hogyan tudnánk élni egy ilyen környezetben. And the interesting thing that Paul does in 1 Corinthians 7 is he spends the majority of his time celebrating intimacy in marriage.
Az az érdekes, hogy Pál itt az első Korintus elejét azzal tölti, hogy gyakorlatilag ilyen ünnepélyesen beszél majd, hogy nem a házasságon belüli intimitásról. Okay, so he doesn't spend a lot of time talking about what's going on in the culture. Szóval nem sok időt szán arra, hogy arról beszéljen, hogy mi is folyik ott a kultúrában. He spends the majority of the 7 verses on God's gift of intimacy. Hanem ebben a 7 versben a legtöbb időt arra szánja, hogy ünnepélyesen szóljon Isten ajándékáról, ami az intimitás. Okay, so where will sex be enjoyed most? Hát, hogy hol, Where? How? hogyan élvezhető a leginkább a szex. Okay, so let's look at verse 1 again. Nézzük meg újra az első verset. So they had questions about Paul, or they had questions for Paul about marriage. A korintusiaknak voltak kérdéseik Pálhoz a házasságról. So in other words, Paul and the Bible talks about sexuality. So we can talk about sexuality. Más szóval, mivel a Biblia és Pál is beszél a szexualitásról, ezért mi is beszélhetünk a szexualitásról. The first thing Paul says in verse 1 is, it is good for a man not to touch, or another word is use a woman for sex. Az első versben azt írja Pál, hogy jó a férfinak asszonyt nem érinteni, és itt kiemeljük, hogy más, hogy mondva, hogy nem szexre használni egy nőt. Okay, so how does Paul start us off? Na, hogyan vág ebbe bele Pál? Paul gives us the culture standard. Először is definiálja nekünk, hogy mi az elfogadott a kultúrában. So don't use a woman for sex. Ne használj fel egy nőt csak a szexért. Or you could also say, don't use a man for sex. De ugyanígy mondhatod, hogy ne használj fel egy férfit a szexért. Okay, so sexuality, having sex, is more than just the act itself. Tehát, hogy maga a szex több, mint csak a cselekvés. It doesn't minimize the act of sex, but the act of sex does not stand alone. Ez nem azt jelenti, hogy ez így eltörpíteni a fontosságát a fizikai aktusnak, de nem egyedül erről van szó. Okay, so sexuality described today is how am I enjoying sex? Manapság inkább úgy definiálják ezt a szexualitást, hogy én hogyan tudom élvezni a szexet. I can have sex any way I want, anytime I want, with any person I want. Hogy akkor szexelek azzal és úgy, ahogy csak akarok. Okay, so how does Paul answer the culture standard of how they would understand a sexual relation? Nézzük meg, hogy milyen választ ad Pál erre a kulturális szabványra, majdnem, erre az elfogadott kulturális standardra. Okay, so if we started off with the culture standard, the next slide will be God's standard. Innen lépünk tovább az isteni standardra, mércére, inkább ilyen elfogadott Okay, szabványra. verse 2. Because sexuality is so common, sexual immorality is so common, Mert annyira elterjedt volt az immorális szexuális kapcsolat, each man should have sexual relations with his own wife, and each woman should have sexual relations with her own husband. this is verse 3, right? Verses 2 and 3, or verse 2. A cigevers is írta, ugye, hogy minden férje a feleségével, és minden asszony a saját férjével éljen szexuális életet. Okay, because sexual immorality was so common, Paul says sex is done only in the intimacy of one's own wife and one's own husband. Mivel ez az immorális, vagy erkölcstelen szexuális viselkedés annyira elfogadott volt, ezért Pálnak ki kellett emelnie, hogy a szexnek a helye az ebben az intim férjeddel vagy feleségeddel fennálló kapcsolatban van jó helyen. Okay, and as you would know, that's old news in the Bible. Talán tudjátok, hogy aki olvassa a Bibliát, annak ez nem újdonság. So in Genesis chapter 2, before Adam and Eve fell, we read the marriage of Adam and Eve.
Az 1 Mózesben, mielőtt még elbuknak Ádám és Éva, először olvasunk a kellemesebb perceikről. So, when a man leaves his father and mother, he is to be united to his wife, and the two become one flesh. Hogy amikor egy férnek el kell hagyni a saját apját és anyját, és így lesznek majd a feleségével egy testé. Okay? So, sexual happiness is best within a one man, one woman, committed, lifelong relationship. Tehát a szexualitást megélni a lehető legjobban úgy lehet ebben az elkötelezett házassági kapcsolatban egy férfi és egy nő között, ami az egész életen át tart. Okay, where it is celebrated, where the two become one flesh. The two become one flesh. Yeah, celebrated. Tehát ezt ilyen ünnepélyesen kiemeljük ezt a szót, hogy amikor egy testé válnak. Okay? Within this committed relationship, there's protection, there's safety, and it's a highly personal relationship. Egy ilyenfajta kapcsolatban van egyfajta védelem, tehát biztonságérzetet nyújt, és ez egy rendkívül elkötelezett kapcsolat. Okay, I'll just read this to you. In 1 Thessalonians chapter 4, Az első Tesszaloniki, chapter 4, negyedik fejezetében, első Tesszalonika 4, verse 3. harmadik vers, Verse 3 to 8. harmadiktól a 8. versig. Az az Isten akarata, hogy megszentelődjetek, hogy tartózkodjatok a paráznaságtól, hogy tanuljon meg mindenki szentségben és tisztaságban élni feleségével. Nem a kívánság szenvedélyével, mint a pogányok, akik nem ismerik Istent, és senki ne károsítsa meg, és ne csalja meg testvérét semmiféle ügyben. Mert bosszút áll az Úr mindezekért, ahogyan már előbb megmondtuk nektek, és bizonyságot is tettünk róla. Mert nem tisztátalanságra hívott el minket Isten, hanem megszentelődésre. Aki tehát ezt megveti, az nem embert vet meg, hanem Istent, aki szent lelkét is rátok árasztja. Okay, so we seek to keep away from sexual immorality by controlling our bodies in holiness and honor to God. Tehát azt látjuk, hogy urának kell lenni a testünknek, hogy hogy is fogalmazott az ige? Megszentelődjünk. Okay, unlike the Gentiles who live out their lustful passions. Nem úgy, mint a pogányok, akik megélik minden ilyen vágyukat. Okay, so there's other places where Scripture talks about intimacy being between, within the marriage bounds. Következőkben olyanokról fogunk beszélni, hogy a házasságon belül milyen az intimitás. So, don't use one another's bodies. Tehát ne használjátok fel egymás testét. Intimacy is found in a one man, one woman, lifelong committed relationship. Az intimitást egy életen át tartó, két emberből, egy férfiből és egy nőből álló házasságban találjuk. And that's where sexuality thrives. It is enjoyed. Ja. És így élvezhető igazán a szexualitás. Okay? Now, obviously, not everybody believes that. Nyilván ezt nem mindenki vallja magáénak, ezt Right. az eszmét. That's the great debate. Minden a nagy vita. I can be anybody I want to be. I can have sex however I want to have sex. Lehetek akárki, aki akarok, akkor szexelhetek akárkivel, amikor akarok. Okay. But for Paul to speak to the Corinthians, he's saying God's joy and sexuality will be found in the marriage relationship between a man and a woman. De ez Pál üzenete a korintusiaknak, hogy a szexualitás örömeit igazán ott lehet megtalálni a házasság korlátain belül egy férfi és egy nő között. Okay, so obviously if you take that out into the culture, that will be very offensive. Ha ezt így kivesszük a kultúrából, akkor ez így elég bántó is lehet. But as offensive as that is, it will become even more offensive. De ha már ez bántó, akkor ez még bántóbbá is válhat. Okay, Paul's not done. Mert Pálnak van még mondani valója. Okay, but I just want to pause here for a moment to ask the question, how do you talk about sex with the next generation?
De itt most egy pillanatra megszakítanám a gondolatmenetünket, hogy föltegyek egy kérdést nektek, hogy hogyan beszéltek a szexről a következő generációkkal. Okay? And at least in Canada, for a generation in the church, they were told to just wait. Kanadában onnan tudok tapasztalatot mondani, hogy ott azt mondták egy egész generációnak, hogy csak várjatok vele. Okay? Was it something similar in Hungary? Azt nem tudjuk, hogy Magyarországon is így van-e. Like it starts out with don't do that. Vagy inkább azt mondják, hogy ezt ne csináld. Okay? What's the problem with that? Mi ezzel a gond? Okay? It's like we're telling the next generation, the world's having all the fun, just wait. Az olyan, mintha azt mondanád a következő generációnak, hogy nézd, a világ mennyire jól szórakozik, te meg csak várj. Or when we start with the word don't, it's like, or if we start with the word don't and instead of starting with the word do, then we think that we're missing out, the next generation is missing out on something. Vagy inkább, hogyha úgy kezdjük ezt a mondatunkat, hogy ne csináld, ahelyett, hogy inkább olyan tanácsot adnánk, hogy mit csinálj, akkor mi gondolhatjuk, hogy ezzel a következő generáció ezt érezheti, amit az előbb megbeszéltünk. Okay? I know not everybody here was here Thursday night, but we looked at God's creation. Tudom, hogy nem volt itt mindenki csütörtökön, de akkor vizsgáltuk a teremtést. And we saw that what God created in his creation was good and beautiful. És megállapítottuk, hogy amit Isten teremtett, azt ő jónak és gyönyörűnek látta. The first marriage was before sin. Az első házasság még a bűnbeesés előtt volt. The one flesh of Adam and Eve is good and beautiful. Így Ádám és Éva egy teste, az gyönyörű és jó. So what Paul is talking about in verse 2 is good and beautiful. A Pál a második versben beszélt erről, hogy jó és gyönyörű. So instead of saying to the next generation, don't have sex until your marriage, Tehát ahelyett, hogy azt mondanánk a következő generációnak, hogy ne szexelj, hanem várj a házasságra, we're able to say to the next generation, do you want to know what good and beautiful is? inkább mondjuk azt, hogy szeretnétek tudni, hogy mi jó és mi gyönyörű. The world will say this is good and beautiful. Mert a világ azt fogja mondani, hogy ez a jó és ez a gyönyörű. But this is what God says is good and beautiful. Azonban itt van az, amit Isten mond, hogy jó és gyönyörű. You see, sex is more than a transaction. Mert a szex több, mint egy tranzakció. Sex is more than biological. Többről van szó, mint csak biológiai kényszerre. Sex is this intimacy that draws two people to a close and rich and deep bond. A szex az, ami a két embert úgy tud egymással összekötni, hogy az egy mély és gazdag köteléket alakítson ki közöttük. That requires a deep trust between one another. És ennek az alapja egy nagyon mély bizalom egymás felé. Okay? That's what makes sex beautiful. És ez teszi gyönyörűvé a szexet. While never diminishing the act of sex itself. De közben nem söpri le az asztalról magát az fizikai aktust sem. Okay? The sexual acts are enhanced by the intimacy. Hanem ezeket az aktusokat pont, hogy még jobbá, még élvezhetőbbé teszi. You remove the intimacy, you decrease the pleasure in the sex act. Mert ha kiveszed az intimitást, akkor csökken az élvezete az aktusnak. Okay? So that's why Paul continues in verse 3. Ezért folytatja Pál így a 3. versben. A husband should fulfill his marital duty to his wife, and likewise a wife to her husband. Corinth, chapter 7, verse 3. Visszatértünk a 1 Korintus 7-hez, ahol is a 3. versben mondja, hogy a férj teljesítse kötelességét felesége iránt, hasonlóan a feleség is a férje iránt. Okay. Now, we just read the word duty.
Itt ez a szó van, hogy kötelesség. Okay? So that doesn't sound like intimacy, Ez nem hangzik túl intimnek. right? So what's Paul saying in verse 3? Szóval mit is mond Pál a harmadik versben? Okay, so he's talking about the expression of intimacy. Az intimitás kifejezéséről van szó. It sounds so different because the world's views of intimacy are so different. Azért hangzik másképp, mert a világnak a nézetei annyira mások. Okay, the context of biblical marriage and biblical intimacy seems so out of place in our culture. Mert a mi mai kultúránkban ez a biblikus megközelítés, a biblikus házasságnak a fogalma annyira idegennek tűnik. Okay, so there is an obligation that we have to the other person to fulfill our marital duty. Tehát mintha egy kötelességünk lenne a másik személy felé, hogy teljesítsük házastársi kötelességünket. Now we take that as, oh, you can't tell me what to do. Hát erre reagálhatunk úgy, hogy te nem mondd meg, hogy mit csináljak. But Paul is saying this, intimacy is so valued and has such a deep and enjoyable relationship building and enhancing gift. De Pál azt mondja, yeah, well, it's quite a mouthful. Yeah, intimacy is so valued Hogy az intimitás annyira értékes, and is such a deep and enjoyable relationship hogy a kapcsolatodat olyan mélyé és élvezhetővé tegye, that builds and enhances the relationship, amely még jobban felépíti, még jobbá teszi ezt a kapcsolatot. that there is a desire to give that to the other person. Hogy felébred benned a vágy, hogy te is átad ezt a másik személynek. Okay? In other words, don't withhold something that is so valuable, something that is so relationship enhancing. Tehát, hogy ne tarts meg magadnak valamit, ami ennyire értékes, ami ennyire jobbá tudja tenni a kapcsolatot. Okay? If you walk into sex and then you walk out of sex and there's no lifelong intimacy to grow over a lifespan, then we've robbed sex of what it should be. Ha te csak így belesétálsz a szexbe, aztán köszönted, kisétálsz a szexből, akkor ezt az egész helyzetet megloptad gyakorlatilag ettől az egész életen át tartó növekedési lehetőségtől. So Paul says, I'm gonna fight for Christian marriages and the value and purity of sex and marriage. Azt mondja Pál, hogy én igenis harcolni fogok a házasság vagy az intimitás értékéért. Okay? Interestingly, there is a desire to give the gift to the other person with no strings, it's not earned, and it's not conditional. De érdekes módon van ez a vágy, hogy adjuk a másiknak ezt a nagyon jó dolgot, anélkül, hogy Without strings, without conditions. Feltétel nélkül adjuk ezt a jó dolgot. Okay? So, sometimes sex in a marriage is used as a weapon or as it's conditional. Mert előfordul, hogy egy házasságban a szexet inkább fegyverként, vagy ilyen feltételekhez kötve használja valaki. Okay? And now Paul is saying, within the relationship, we don't withhold sex when in order to manipulate or in order to punish the other person. És ezt mondja Pál, hogy a házasságban nem szabad a szexet visszatartani azzal a céllal, hogy valahogy manipuláljam, rábírjam a másik felet valamire. Okay? Because of the value of sex and intimacy in a marriage. Mert a házasságban ennyire nagy értéke van a szexnek és az intimitásnak. Okay, and he's still not done. De Pálnak még mindig van mondani valója. A wife does not have the right over her own body, A feleség nem ura a maga testének, but her husband does. hanem a férje. In the same way, a husband does not have the right over his own body, but the wife does. Ugyanúgy a férj sem ura a maga testének, hanem a felesége. So, that's kind of tough, right? Ez kemény, nem? So what is Paul saying? Mit mond itt nekünk Pál? You see, if sex is not done
in a Genesis 2 relationship, then that is a very dangerous verse. Hogyha maga a szex nem egy ilyen 1 Mózes 2. fejezet szerint történik, akkor ez nagyon nagy veszélyekkel járhat. Okay? If sex is not done in an Ephesians 2:4 or 4:2 way, humility, gentleness, patience, forbearance, then that is a very dangerous verse. Hogyha a szex nem az Efézus 4 szerint, amit tárgyaltunk, hogy szelídséggel, alázattal, türelemmel történik, akkor ez egy nagyon veszélyes igeversé válik, amit most olvastunk. Okay? If sex is only for enjoyment and less about relationship, then that's a very dangerous verse. Hogyha a szex inkább az élvezetről szól, és nem a kapcsolatról, akkor ez az igevers nagyon veszélyessé válik. If we don't have a biblical understanding of the value of marriage and intimacy, that is a very dangerous verse. Ha nincs meg bennünk, vagy nem értjük, hogy mennyire értékes a házasság, That's a very what? Not really. I forget what I said. Nagyon veszélyes vagyok, hogyha nem a Biblia szerint gondolunk okay. a házasságra és az intimitásra. Nice. Nice recovery. I hope so. That's good. Okay, so if you have to say to your husband or wife, or if you have to use this verse to your husband or wife, then that's a very dangerous verse. Hogyha ezt az igeverset kell idézned a férjednek vagy a feleségednek, akkor ez már nagyon veszélyes igeversé vált. Okay? So if the husband or wife is withholding sex and you pull out this verse, it's not good. Szóval, ha valamelyik fél visszatartja a szexet, és a másik előjön ezzel az igeverssel, az már rossz a helyzet. Okay? It's the same thing that happens if a man says, I'm the head of the house. Ilyesmi történik akkor, amikor a férj azt mondja, hogy én vagyok a házura. Oh, pretty good. That's right. You don't have to state, if you have to state that you're the head of the house, you're probably not the head of the house. Right? Hogyha így kell megerősítened, hogy te vagy a házura, akkor valószínűleg nem te vagy a házura. Okay? It's lived out. Ezt megéled, tehát ez Okay. életben látszik. If you have to state that in a marriage, then that becomes the heat that you have to talk about. Tehát, hogyha ezt kell emlegetned ahhoz, hogy szexuális kapcsolatod legyen a pároddal, akkor ez lesz az a hőség, amiről beszélnetek kell. You will probably know one of the first things that when marriages reach a crisis point, one of the first things that goes is they move to separate bedrooms. They stop intimacy. Az egyik első dolog, ami történik, amikor egy házasság így kezd feszült lenni, hogy különálló szobákba költözik a két személy. Okay? Something's off. Valami nem stimmel. So, what Paul is talking about here is so rich and so deep and so different from our culture. Amiről Pál beszél, az annyival gazdagabb, annyival mélyebb, mint a mi kultúránk. That my wife is so valuable, and I entrust her with everything, including my body. Mert mondjuk a feleségem annyira értékes nekem, hogy rábízok mindent, még a testemet is. That she will care, respect, honor, enjoy within the marital bonds, within the marriage relationship. És ő ezt úgy viszonozza, hogy tisztelettel, hogy tiszteli ezt a testet, ápolja, gondozza a házasság keretén belül. Okay, so that's why the two become one flesh becomes so important. Ezért válik olyan fontossá, hogy a kettő egy testé legyen. My wife will entrust her entire self that I will care, nurture, love, respect her
Mert a feleségem is átadja az ő testét nekem, hogy én is ápoljam, gondozzam, tiszteljem. Okay, so we read those words once again. A wife does not have the right over her own body. Újra felolvassuk a verset. A feleség nem ura a maga testének. Okay? Within the two become one flesh. It's like, yes, I want to serve my wife how I can. Értelmezzük ezt úgy, hogy igen, szeretnék szolgálni a feleségemnek, ahogy csak tudom. Okay? You give yourself over to your spouse so completely, so deeply, you in essence give up your rights over your own body. Hogy annyira mélyen, annyira intim szinten átadod magadat a másiknak, hogy igen, gyakorlatilag lemondasz a saját testedről, az ő javukra. You trust your body, you trust your emotions, you entrust your thoughts, your whole person to your spouse. Lemondasz a testedről, lemondasz az érzelmeidről, a gondolataidról teljes mértékben a másik fél javára. And you will know that you will be protected and deeply cared for and loved by your spouse. Mindabban a tudatban, hogy ő, a te párod rendkívül mélyen tisztelni és szeretni fog. I completely entrust myself into my wife's care and love. Teljesen átadom magam a feleségemnek, hogy tiszteljen és gondomat viseljen. Okay? If you're not married, you don't have that. You don't have that. A házasság nélkül ez nincs meg. And that will be a dangerous verse. És akkor veszélyessé válik ez a vers. But when you stand before God and say, I vow to give my life to my wife, de amikor Isten előtt állsz és megesküszöl, hogy átadod az életedet a feleségednek, for good or when times are good, when times are difficult, jóban, rosszban, that becomes a very precious verse. akkor ez egy nagyon értékes versé változik. That I would be loved so deeply by someone who knows me so deeply, and she still loves me so deeply. Hogy valaki ennyire mélyen szeressen engem, aki ennyire mélyen ismer engem, és mégis ennyire mélyen tud szeretni engem, az nem semmi. That I can entrust everything to her and know she will hold it with value. Hogy mindent bizalommal odaadhatok neki, és tudom azt, hogy ő ezt értékként fogja kezelni. Okay? If someone is giving their body outside of a marriage relationship, do they know it will be held with value and cared for with such a depth and intimacy? Ha valaki a házasságon kívül adja át a saját testét egy másik embernek, akkor ő honnan tudhatja, hogy azt tényleg ilyen értékként fogja a másik gondozni, szeretni. Okay? It's beautiful, isn't it? Így már gyönyörű ez a vers, nem? Now sin ruins a lot of it. Persze a bűn ezt elég sok mindent tönkretesz ebben. But Paul is battling for marital intimacy that's deep and complex. De Pál itt harcba száll a házasságon belüli intimitásért, ami mély és összetett. Okay. Now, okay. We have to go into okay. Okay. There can be all sorts of questions that come out of this. Ennek nyomán sokféle kérdés merülhet fel. Okay. Abuse is not okay. A bántalmazás sosem oké. Okay? If your relationship is not intimate, or not intimate in the sense of emotions and being cared for and protected, Ha a kapcsolatotok nem intim, legalábbis olyan értelemben, hogy az érzelmek szintjén, hogy nem érzitek egymást, then these verses may not apply to you, akkor ezek a versek nem biztos, hogy vonatkoznak rátok. where you have to give your body over to the other person, Mivel ezek azt mondták, hogy át kell adnod a testedet a másik személynek, even though you're married. még ha házasok vagytok is.
Okay? Because part of what Paul is talking about is not just us giving ourselves over to our spouse, Mert amiről itt Pál beszél, az nem csak arról szól, hogy átadjuk magunkat a párunknak, but entrusting our bodies to our spouse hanem hogy rájuk bízzuk a testünket, and our emotions and our minds. és az érzelmeinket, és az elménket is. And if they are not respecting our bodies and emotions and minds, then that needs to become the conversation. És ha ők nem tisztelik a testünket, az érzelmeinket és a gondolatainkat, akkor erről kell beszélgetnünk. Okay, does that make sense? Ennek így van értelme? Okay, like sadly we have to talk about it, right? Sajnálatos dolog, de beszélnünk kell róla. Okay, because sometimes the response is just a simple reading of, well, I have to give my body over. Mert néha ilyen egyszerű válaszra várnak az emberek, hogy itt van az igeversben, hogy oda kell adni a testemet, az kész. But it's talking about the whole relationship. De ez a vers az egész kapcsolatról szól. And there are, there are times, in fact, Paul will go on to talk about, divorce and remarriage. Pál a későbbiekben majd a vállásról, meg az újraházasodásról szól. And even in Christian relationships, there may be times where there needs to be a separation. És még a keresztény házasságban is előfordulhat, hogy szükség van egy különvállásra. Because sadly we don't live in a perfect world. Mert sajnos nem egy tökéletes világban élünk. Okay. So the context is also Paul sets the world's view against the Bible's view. Hát az a kontextusunk, hogy Pál a világ nézeteit szembeállítja a Biblia nézeteivel. So culture's view was do not use a woman for sex or do not use a man for sex. A kulturális nézet az volt, hogy ne használj ki egy férfit vagy egy nőt szexre. Okay, and ultimately sex and intimacy is an act of faith. Mert a legmagasabb szinten végül is a szex, meg az intimitás az egy hitbéli cselekedet. And that's why intimacy grows over time and joy actually increases in the sexual relationship. Ezért az intimitás az idő előre haladtával egyre mélyül, és az öröm meg egyre nő magában a szexuális kapcsolatban. Okay, so the way that our culture describes it is, sex has to be always fun, and sex has to be new, and sex has to excite me all the time. A kulturális nézetből a szexnek mindig szórakoztatónak kell lennie, mindig új dolgokat akarunk kipróbálni benne. Okay, but very little is talked about intimacy. De nagyon kevés szó van az intimitásról. And the beauty of aging together is intimacy actually grows deeper, therefore sex becomes even more enjoyable. És a gyönyörűsége annak, hogy egy másik emberrel együtt öregszel meg, az ez is, hogy egyre inkább elmélyül köztetek az intim kapcsolat, és egyre nagyobb örömöt leltek magában az aktusban. Does that make sense? Ennek így van értelme? We're afraid to nod our heads, Vagy félünk bólogatni. right? And then finally, that's why we can say to the next generation, what God created is good and beautiful. Tehát így mondhatjuk majd a következő generációnak inkább azt, hogy amit Isten teremtett, az jó és gyönyörű. Okay? When you're naked in front of another person, you're vulnerable. Amikor mesztelenül állsz egy másik ember előtt, akkor nagyon sebezhető vagy. Not just sexually, but emotionally. Not just sexually, emotionally. Nem csak szexuálisan, hanem érzelmileg is. Your past, your present things that are going on in your mind. In some ways you're at your most vulnerable. A múltbéli, az emlékeid, a jelenleg rád ható dolgok, ezek mind ott fognak kavarogni a fejedben, és nagyon sebezhető
pillanataid ezek. So, who will care for you at that moment? Ki fogja a gondodat viselni egy ilyen pillanatban? Okay. I didn't follow the slides. Did I? No. Awesome. Okay, I think I'm done. Very remotely. Yeah. What about this conversation? Oh. Let me just try. I don't know. Oh, okay. Do we want to go to the next one? Yeah, no, we're good. We covered it in different ways. Intimacy is a gauge of the entire relationship. Az intimitás az egész kapcsolat Okay. mutatója. Okay. One of the most valuable things for intimacy is actually time. Having time with one another. Időt kell töltenünk egymással. Okay. One of the most intimate acts of intimacy is actually conversation. Az egyik legintimebb dolog, amit csinálhatsz, az a beszélgetés. Okay. Are you able to talk to your husband or wife about intimacy and about being vulnerable? Hogy tudsz-e beszélgetni a férjeddel vagy a feleségeddel magáról az intimitásról és a sebezhetőségről. Okay. Okay. Let's take a break, and then we'll come back and we'll talk about Samson. Okay, tartsunk egy kis szünetet, és amikor visszajövünk, akkor rátérünk Sámsonra.